Aha, most már száraz kaját kapnak. Jaj, hogy de drága. De milyen kis drága. Kutyatárs. Sima kutyatárs. Igen. Hogy rá nyúltam. Elmondanák, hogy melyik? Ő a Hugi. Ő a Hugi. Maró. Igen. És Dönci. Jaj, de jó. Azért, mert én már tudtam, hogy nevük, csak nem tudtam melyik, mert most még csak... És most 1 percig tudod. Nem. Hugi. Hugi, az a kis kényelmes. Nem, semmi. Jaj, de Tudom édes. kenni az orrukat. De be kell tenni a fejnek, nem? Tegnap nem telt éve. Milyen aranyosak. Én is meg akarom kérni. De... Jaj, de édesek. Kell ott maradjon. De most azt nézem, hogy talán mi van a legjobb húsba? A lány. Ugye? Nézd föl, de édes. Szépen jó, akik itt. Ők egy anyától való a 3, bocs. Igen. Menj oda, nincs nálam sem. Gyere, Dönci, vissza, gyere. De nem ezekből a medvékből vannak, amik a területen vannak. De. Itt? Aha. Nincs nálam semmi. És az anyjuk nem foglalkozik velük, nem jön ide hozzájuk? Nem? Mennyire? Hozzá van kapva nagyon az ember. Aha. De ezek meg itt csak ketten ülnek. Jó, beesznek. Őrülnek minden való. Figyelj, hogy jó volt ide. Baró. TH-val. Jöjjenek oda, gyere el arra. Gyere. Fölrakják nekik a kaját a izére, ezt majd leszedegetik, megtalálják. Gyere. Milyen aranyos kis csámpás. És felmegy, nézd beid. De aranyos. Te Hugika. Lusta, mint az ördög. Kajáim, meg sem mozdulok, inkább Hozzák ide. De jó fel. De tiszta, nézzek, milyen szalmás az egész. Azért kérdeztem meg melyik, mert Attila is tudja őket, tudod, hogy melyik. És akkor így most legalább. Hugi. Milyen szép. Hogy tényleg oda tette a hátsó lábát, oda dobta. Az meg a kerékből eső, ott Igen. lent.
kerékből Ebben eszik. a kerékbe is raktak, csak még nem flottolták ki. Tényleg. Kerékből eszik ki. Legyen meg, de kis szép, onnan esik. Jaj. Jó, mert lett olyan kép, ahol öregszenek is, olyan videó. Igen, már ott van a főnökünk, most ő van előre, persze. Sokat adnak nekik biztos mézet, azt nem bírják a gyomra. Hányik? Az egyik. Hányik? Nem is olyan kicsi. Hát most már mennyi? Januárban születtek? Hát nem most, tavaly jön. Tavaly januárban. Hát olyan 40-50 kiló körül. Á, már több, mert én emlékszem, hogy nyáron volt az egyik 40 kilós, az egyik videón, mert nézték, mert nem evett rendesen. És akkor volt 40 kiló. Megmérték, alig fért bele a zöldséges ládába. Fogták a fülét, azt úgy mérték. 41 kilós volt a Maci. Hogy nézi a vödröt. Hát ahhoz, hogy egyél, igen. Ja, már ment volna a vödörhöz. Lejöttem és nem kapok semmit. De kapok. Kis hugi. De édes. Nagyon kis szép. Kis zabálógép. Na nem, a másik is eszik, csak az ott egymagából ott a izéből eszik ki. A gumibelsőből. Oda lett rasta. Csak a fejét rakta így bele, ülve tud enni. De hát nem, mint hogyha ez... Játék? Aha. Mert volt bent, csak ahogy nőtt a súlyuk, Akkor is az van, amit én akarok. egy évesek, hát ilyen 70 kilós már van. 70 kiló? Úgy, milyen kis szép. Én is akarom. Most irigykedem. Én nem mehetem. Igen. Nekem a fekete kutyám ilyen, az Igen. döglik így el. Megyek oda hozzá, már dobja el magát. Arra megyek, hogy ne feküdj le, nem vagy te kurva. Akkor oda jön, beáll mellém, akkor hagyja, akkor úgy simogatom. Mentem haza. A tesótól nem voltam éppen józan. Már kicsit járás hibás, és mentem be a kapun, az automata villany nem gyulladt még ki. Nyáron sötét volt, a utcai világítás nem világított oda. Ez a mocskos fekete lefeküdt elém, és a sötétben nem Megbotlottál láttam. benne? Estem akkorát. Mind a két térdemről lejött a bőr, dehogy lejött a bőr, ezek a hülyék azt hitték, elkezdtem röhögni. Azt hitték, játszok és szorítottak le. Jaj, de jó. Lepottyan. Nem fájnak? Egy negyed órába került, mire talpra szökkentem a kutyák miatt. Hát játszottak ők is. Kislábra, nyújt aranyos. Jaj, de édes. Figyelj, hogy Igen, hogy kapaszkodik. Pulóvernek annyi. Menjél be oda fölül, hát már. De nem engedik ki a földről. Nem telefonálnak előtt.
Tudja, hogy nem szabad, mert akkor kikap. Jaj, de drága. Kis füles. Pont már lesz, na. Tiszta szalma az egész. De már dől el. Tessék engem dögönyözni. Figyeld, ahogy öntik, onnan is figyeld. Pont mikor már lehet két lábról, már akkor Belerakta a lábát. Lábmosás, mancsmosás. most tisztok egy kicsit. Ez meg olyan, mint a porszívó, figyelj. Hát ott ki van, hát még bele is fekszik. De mi sem? Az mi? Kutyaszár. Mi az? Kutyaszár. Ilyen száraz. Hát ilyen száraz eredet. Kutyaszár, kocka. Úristen, szegény. Szegény. De most azt mondták a nénik, hogy kutyaszárpos kapnak. Hát az rendes élelem. Az milyen kaja már? Neki az jó. Drága, a többit meg nem látja. Mit adunk neki? Reggel, este hús, zöldség, előtte kapcsolat nem voltak itt rengeteg sütemény, kutyatábban pedig rengeteg olyan kalória, meg mindenféle Meg megvan, vitaminos. Hát látszik is rajtuk, milyen szépen megnőttek. De már jöttél rá, mi? Már jöttél rá, igazol, az pucik a fejt. Előtt felállt két lábra, képzeld el, és úgy állt kettő lábra. Jaj, de megdögönyözném. Mekkora talpa van. 70-80. 78, igen, jó Aha. sok igen. Érdekes, hogy nem látszik, hogy mit gépelni kellene. Jaj, micsoda hasa van. Aranyos. Igen, így látszik. Nem harapít, nem harapít. Olyan, mint egy nagy kutya. Hogy fogta a kis kezével, nem? Nem aranyos. Jó, akkor fogjunk kezet. Baráti jogot nyújtunk. Bal kézzel. Van nálam gyerekkel. Nagyon aranyos. És hogy kiterül. Milyen hátamon behagyva a vonatban? De okos vagy, és Rálépett a fülére. Láttad? Beletaposott a fülébe. Kis szalmás, az egy rossz csont. Nem piskáld a fejemet. Nekem anyad dobta magát. Nem harap. Hogy eldött a kis poszakja, nézzük, mekkora van neki. De hallod, így nézd meg, hát simán akkora, mint egy ember így. Nem kar. Nem? Vagy csak én látom úgy? Játék, csak játék. Kiengedte a kormány? Hát játszik. A kutya is néha kiengedi önként. Hát igen, csak jó nagy körmük van, azt még hogyha csak játékból is oda kap. Ez is bírná. Még. Fordul! Milyen aranyosak, egyen meg a csöphúsokat. Mint egy gyerek. Imádom őket, hallod, Andi. Komolyan mondom. Mondom, hogy meg lehet beszélni, hogy hazajövök, de hogy mindenképpen kijövök, mert egyszerűen... Sikerült neki? De aranyos. Hogy hívják a macikat? Hugi, Dönci és Baró. Baró, és ki volt az első? Hugi. Nem karmolunk, így szép. Így jó, így jó. Így jó, így. Rossz csontok. Hozzáérek.